Beszélgetésünk apropója, hogy nemrégiben vehette át a Magyar Ezüst érdemkeresztet, amelyhez ezúton is gratulálunk. De mint minden ilyen interjút kezdjünk a legelején, hiszen nagyon fontos, hogy hogyan jutott el ez az óriási elismeréség, amit nemrégiben vehetett át. Hogyan indult a pályája, hol végezte a tanulmányait? Érettségi után én a debreceni tanítóképzőben tanultam tovább, ott végeztem. Onnan aztán könyvtárszakot végeztem, és könyvtárban dolgoztam, de aztán természetesen tovább tanul az ember ilyenkor, mert azért az nem volt elég, meg úgy alakult az életem, hogy szükség volt erre. És igazán akkor indult be az én pályám, amikor a múzeumba kerültem, ide Karcagra, a Nagykun Múzeumban, itt dolgoztam 20 évig Bellan Tiborral, aztán Nagy Molnár Miklóssal egy rövid ideig, és utána kerültem el Szolnokra, Adam Janics János Múzeumban, ott a néprajzi osztályt kaptam meg. Közben tanultam, mint az én korosztályomban szinte mindenki, villany mellett idézőjelbe, tehát levelezőn végeztem a további tanulmányokat, törököt tanultam az ELTE török filológiai tanszékén belül, de nem szakosként, mert ahhoz túl koros voltam, ugye, és ott csak nappali tagozaton lehetett, hanem volt az egyetemnek egy Kőrösi Csomos Sándor keleti nyelvek kollégiuma kurzusa, ahol sokan tanultunk, és azt ugyanazoktól a tanároktól persze. Az én nagymesterem Ágoston Gábor volt, történész, turkológus, aki azóta Amerikában tanít, és egyébként az volt a nagyon jó benne, hogy ebben a kurzusban, hogy én mindig plusz feladatokat kaptam, később kiderült, hogy azért figyelt ő rám jobban, mert hogy ők unhegyesi származású, így aztán földik voltunk. És tehát ott levizsgáztam, majd Egyenes út vezetett a néprajz tanszékre, Debrecenben, Debreceni Egyetemre. Nagyon jó időszak volt engem, nagyon elkényeztetett az egyetem. Tulajdonképpen az első könyvem 96-ban jelent meg, az egyetemi szakdolgozatom volt, az anatóliai törökök temetkezési szokásairól egy monográfia, és amikor a kéziratot, a 200 valahány oldalas, inkább 300 oldalas kéziratot meglátta a prof, azt összecsapta a kezét, és azt mondta, hogy kiadjuk, drágám, kiadjuk, és én olyan boldog voltam. Aztán még 4 könyvet adott nekem ki az egyetem, úgyhogy olyan nagyon jó időszak volt, az nagyon termékeny időszak volt, és természetesen az volt a nagy szerencse, hogy jó volt ez az irány. Én magam se hittem benne az elején, csak úgy a kíváncsiság vitt, hogy hát akkor ez nekem, én tudok néprajzi irodalmat olvasni, hát akkor megyünk, egyébként is gyakorolni kell a nyelvet, és hát akkor megyünk gyűjteni. Először néptáncosokat kísértem tolmácsként, meg hát közben persze kattogtattam a saját fényképezőgépemet, és meg beszereztem minden szakirodalmat, amit lehetett. Később aztán önálló utakat, úgy önállott, hogy a családommal együtt egy-egy hónapra jártunk gyűjteni Anatóliába, és így szép lassan összeállt egy olyan, szóval kialakult egy olyan út, ami igazán jónak, jó választásnak tűnt, és ma már ugye miután összegző szakaszában vagyok az életemnek, ma már azt mondhatom, hogy tényleg szerencsés voltam ezzel a pályával. Jó lehet, hogy az indulásnál sokat segített nekem Mándogi Kongor István, aki akkoriban gyakran járt haza Karcagra, és a múzeumba vette az irányt szinte elsőként, és az én pályámat nagyban segítette biztatással. Kakuk Zsuzsa, a török filológiai tanszék vezetője, majd később Dávid Géza, szinte a Kakuk Zsuzsa tanárnő utódja volt a tanszék élén, meg itt helyben Körmendi Lajos. Én hálás vagyok neki, mert azt hiszem, hogy neki nagy érzéke volt a fiatal tehetségek, idézőjelben a tehetséget, mert nagyon szerénytelennek tűnik, felkarolásában. Nem tett ő semmi egyebet, csak hajrá. Egyéb biztatót nem igen tudott mondani, de az is fontos volt. Magyar Ezüst Érdemkeresztet kapott nem régiben. Hogyan fogadta az elismerést, és hogyan zajlott az átadó? Örültem. Nagyon örültem. Először is ilyenkor megdöbben az ember, hogy Jézus Mária, én ugyan kinek tűnt fel, de aztán nagyon boldog voltam, hogy messziről is látszik, hogy nem. Mert azért, most meg is magyarázom, hogy ugyan tűnt fel, mert az ember dolgozik, itthon, leginkább itthon, ugye, és
és hát ha ki megkérdeznek, akkor elmondom nyilván, hogy mit csinálok merre, meg is írom, de nem a megyei labba írok, hanem a természetvilágába, vagy valami országos dologban, ami nem biztos, hogy eljut úgy a karcagi emberekhez. Mondjuk nem is karcagról terjesztettek föl, mint később kiderült, de én még jobban örülök ennek, mert ez azt jelenti, hogy messziről is látszik ez az eredmény, nem csak én gondolom így, hogy húha, milyen jó, hogy ilyen sok mindenre jutott. Nagyon boldog voltam. A Vigadóban volt az átadás, Vitályos Eszter kultúráért, a kulturális miniszter helyettese, és Závodján Magdolna, a kultúráért felelős államtitkár adta át nekem. És zárásként felmerül bennem a kérdés, hogy aki ezt a hivatást szeretné választani, és az egyetemen erre a szakra szeretne majd menni, mit javasolna neki, hogyan induljon a pályának? Beszélgessen olyanokkal, mint én, akik már ismerik valamelyest a terepet, legyen kíváncsi, és olvasson. Éjjel-nappal, amikor csak lehet, olvasson. Gyakorlatilag 10-15 évig olvasunk, utána írunk. Tehát mindennek megvan a rendelt ideje. Nem kell kapkodni. Nem kell rohanni, de érdeklődni kell, és a sikerért minden nap tenni valamit. Ez az, ami a fiataloknál sokszor nehezen megy, én magam is türelmetlen voltam mindig, mert ez benne van a vérünkben, de azért mégis úgy gondolom, hogy ez egy olyan tanács, ami jó útra való lehet. Érdeklődni, kíváncsinak lenni, megtapasztalni mindent, és főleg nyelvet tudni, meg olvasni sokat. Ez egy nagyon szép zárszó. Köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Köszönöm az interjút. Én köszönöm.